Hát minket megkeresett az egyik partnerünk avval kapcsolatban, hogy Pécsen a Kodály központban megszervezésre kerül egy WHO konferencia, amin körülbelül 600 résztvevő lesz. Várhatóan mind a 600 résztvevő egyszerre szeretné használni a mobilkészülékét, vagy pedig a laptopját, és elkerestünk úgymond egy olyan megoldást, ami vezeték nélkül ki tudja szolgálni úgymond ezt az ügyfélszámot. Ennek az az előzménye, hogy egy Access Point-os .congress konferencián találkoztunk először a Rufus Wireless-nek a termékeivel, és meglepődve tapasztaltam az első csatlakozás során, hogy a speedtest.net 720 megabites sebességet produkált, és azt gondoltuk, hogy akkor itt az ideje most ennek a konferenciának tényleg, ahol egy nagyobb vendégszámot várnak, hogy kipróbáljuk, hogy mire képesek úgymond ezek az eszközök. Gyakorlatilag ez egy bérelt rendszer, az Access Point Kft-n keresztül béreljük. Egy technikus kollégának elküldtük a tervrajzokat az épületről, hogy helyezkednek el egymáshoz a termek, milyen messze vannak, és ő segített úgymond ennek a tervezésében. Ők akkor azt mondták, hogy 8 AP-re lesz úgymond szükségünk ennek a lefedésére, de igazándiból úgy néz ki, hogy a 7 AP is elégnek bizonyult. Itt most a jelen pillanatban egy R300-as, illetve T500-as sorozat van felszerelve. Van egy nagyobb konferenciaterem, ami igazándiból hangversenyteremként üzemel itt a Kodály központban. Ez most 3 AP-val van jelen pillanatban lefedve. AP-nként kb. 256 user tud ellátni. Vannak vegyesen kültéri, illetve beltéri access pontok is felszerelve. Az 5.10-es verziójú eszköz az például 500 konkurensi user tud egy időben felcsatlakoztatva kiszolgálni. Hát itt, ahogy most látni is lehet, ez a mostani AP is gyakorlatilag egy ilyen hangfal-állványon van elhelyezve, tehát ideiglenes felszereléssel kerültek az AP-k, mert hogy nem lehetett a helyszínen se fúrni, se faragni, illetve mivel nem véglegesen kerültek ide, ezért mindenképpen egy ilyen ideiglenes állványra kerültek gyakorlatilag kihelyezésre az eszközök. A tartókonzolok azok mind alkalmasak úgymond az ideiglenes felszerelésre, és gyakorlatilag ezek most kötögelővel, illetve alvabilincsel vannak felrögzítve, és tehát erre is nagyon jó, illetve szintén vannak a konzolokon olyan furatok is, amivel tök egyszerűen lehet úgymond falra rögzíteni például az eszközöket. Magák az eszközök azok poén keresztül vannak megtáplálva, be vannak kötve a switchekbe, van egy központi router, ami most jelenleg egy VPN-en keresztül csatlakozik egy felhőszolgáltatáshoz, és az eszközökben egy szoftverfrissítés után provisioningen keresztül automatikusan az összes HP megkapja a konfigurációt. Az AP-khez van egy cloudban elhelyezett kontroller, ami vezérli úgymond az AP-kat. Hogyha esetlegesen az adott teremben, ahol több AP van elhelyezve, megtelik mondjuk a user szám, tehát eléri mondjuk a 200 AP-t, akkor a kontroller képes arra, hogy áthelyezze az ügyfeleket egy másik access pointra, így csökkenti a terhelést, illetve megosztja az AP között a terhelést. A kontrollerből ki lehet nyerni külön felületen úgymond kapcsolódási számokat. A legmagasabb, amit most elértünk eddig, az 170 ügyfél volt, aki fel volt egy időben csatlakozva, és hát úgy vannak most korlátozva a sávszélességek, hogy 30/10 megabitet adunk ki ügyfelenként. Ezt úgy azt gondolom, hogy minden időben bármikor ki tudta szolgálni a rendszer. Egy 500 megabites vonalunk van, amin keresztül kapják a szolgáltatást az itteni felhasználók, és hát itt is 470 megabitet tudtunk mérni a készülékkel, amikor elindítottuk a speedtestet, tehát hasonlóan jó eredményt értünk el, mint annó a konferencián, amikor a termék bemutatkozott. Általában az orvosi konferenciák szoktak lenni a Kodály központban, ott általában ilyen alap wifi hozzáférés, sávszélesség igény szokott lenni. A WHO konferencia kapcsán komolyabb igények merültek fel, amiket én hallottam, visszajelzéseket, és amit kaptunk is a szervezőktől is, meg magától a konferencia részvevőiktől is, meg voltak elégedve. Nagyon stabil volt a hálózat, nagyon nagy sávszélességet kaptak, amit nem szoktak a előző konferenciák ideált, ezt nem tapasztalták, hogy megkapták ezt a 30/10-es lehetőséget, illetve a roaming szolgáltatást az nagyon gördülékenyen ment. Olyan világ nyitott most ki, amit eddig nem volt itt a Kodályban elérhető. Nagyobb konferenciákat is el tudunk látni egy bérlésen, eszközbérlésen keresztül.